Táncolok? Ennyit csinál a csaj, TikTokon. Csá. Ez kimaradt. Na csá. Csá. Pá. 20. vlog. Nem akarom túltolni a dumát. Annyi a lényeg, hogy ugye mondtam nektek egy videóban, hogy kitalálom, hogy mit csináljak 20. vlogra. És azt találtam ki, hogy ez egy ilyen emlékvlog, hogy amerre régen mentünk, este, tehát mindegy mikor, most elmegyünk ugyanarra, és akkor csinálunk ilyen videókat, amiket régen csináltunk, képeket, szóval ez ilyen kis emlékvlog lesz, megpróbálom úgy csinálni, hogy jó legyen visszanézni mindenkinek. Akit követ régóta, az tudja, hogy mi emlék, mi nem. A KP például csak azért, mert ott volt gyereknap mindig. Ja. Úgyhogy megyünk mindenfele. Úgyhogy kövessétek az utat. Yeah. Úgyhogy most nagyon meg kell gondolnom, hogy mert ha igen, mert ugye ami van itt a lakás, tudod? Táncolok? Ennyit csinál a csaj, TikTokon. Na. Ha valakinek rémlik ez a hely, régóta nem látok, szóval ha nem láttok, akkor bocs. Itt is sétáltunk, ma mindjárt csinálok nektek képet. De itt is volt az, hogy sokszor sétáltunk, hogy itt lesz mindjárt a suli, az óvoda fele megyünk rá. Délelőttönként itt jöttünk haza, valamikor este is. Tehát amikor nagy vihar volt és bőrbe jöttünk haza, az erre volt. Ja. Ami para volt. Itt vagyok közben, csak bütykölgetek. Nem látunk semmit, szóval azért nem jelentkezünk annyit most még, majd később, amikor már nem lesz ennyire meleg, meg látunk is. Én látok valamit, de így is napszemekbe. Ja. De megyünk minden helyre, nyugi. Próbálok benne lenni minél többet, de kevésbé. Igen. Norbi vásárolt. Titok, hogy ez mi? Ez mi? Gyerekek, új hell. Igen, az ugyanúgy. Van pénz, nincs pénz lóvíra. Véletlenül se. Ezt fölváltották neked rendesen. Ja, 10 000 sem meg bazd meg. Flexeljünk? YouTube fizu. Amúgy ja. Ilyet már itt, ez jó, ez olyan, mint hogyha ízét inne. Dig. Zöld alma. Nézzük az új hellt. Ez is amúgy, ez amúgy zöld hell, nem promo, no promo. Ja, nem szponzi. Nem szponzi, de amúgy ezt iszom csak. Aki kedveskedni akar, csak ezt iszom meg a Red Bullból az összeget. Amúgy nem rossz. Ez esküszöm az íze. Meg vagyok én ezzel, jó? Tudod, mi az íze? Mint hogyha ízét inne. Zöld alma. Igen, de olyan, mint... Szerintem az új amúgy. Ja. Ez Mutasd izé. meg. Olyan a színe, amúgy, Jól látszik, jó. a zöld almába, mint hogyha ízét inne. Azon gondolkodok, hogy ez jó, hogy ezt ezért? Aha, értem. Srácok, itt vagyunk a... Mi ez? Központban. Ja. Amit látjátok, ez csak azért emlék, mert itt volt a gyereknap. Sokszor. Norbi az... hát... Most van egy új chips, megyünk megvenni. És... ja, amúgy mondom, ez a gyereknap helyszín. Mi ott... na várjál. Igen. És ott álltunk mindig, amikor gyereknap volt. A tavainál valahol itt álltunk, és itt szokott lenni a gyereknap. Meg itt lesz még a születi fesztivál is valószínűleg. Akkor bebaszós, mármint hogy nem, semmi. Úgyhogy ja, megyünk a Esznek a bogarak! következő. Na, srácok, vettünk emlékvlog, de vettünk egy dubai csokit, én nem ettem, mégis meg akarom kóstolni. Úgy Nobi mondta, hogy kóstoljam meg. Meg vettünk egy ilyen nagyon erős chipset. Megy videóban mindjárt, külön majd, vagy lehet, hogy berakjuk a vlogba, nem tudom még. Úgyhogy ja, oda ligetben megkóstoljuk. És a... Taxi.
Eljöttünk egy olyan helyre, amit már sokan ismertek. 2 óra várás. Hát ja, itt volt egy kép, ahol leültem, ahol nincs az a kép, amikor ott ültem és van rólam kép. Na mindegy, de ja, ezt itt volt a legtöbbször, ahol álltam és vártam. És így ja. Kértem a véleményet. Ez így van. Szoktam leadni. Na az, amikor szoktam. Nem azt hiszek, hogy selfie-kat adnéztek. Srácok, nem tudom, hogy emlékeztek, de ugye most ilyen vlogot csinálunk. Jó kamerát. Jó, selfie adok. Ja. Good likings. Ugye itt volt a domb, most már ugye nincs itt. De ugye ez is emlék, most ugye ott van. VPN-es kamera, ez VPN állványnak hívják. Hát meg amúgy ez bluetoothos lenne. Hö? Bluetoothos lenne már amúgy. Elvileg ellen kell vele. Tudom, hát ha nem kapott vizet. Dehogy is. Na ugye... Nem vizet kapott, csak rendet. De, tényleg. Ugye itt van a domb, és ugye ott szoktunk videózni, szóval ez is egy emlékhely. Ja. Megyünk még egy csomó helyre kéne mennünk meg, hát videót forgattunk, mert meglátjátok, hogy mit, és hogy miért kell mennünk. Mindegy, megyünk tovább, aztán fölveszünk a többi helyet, még a suli fele is le kell menni. Jó, hogy nem bugyi. Jó, hogy nem bugyi. Úgyhogy, ja, forgattunk egy videót, azt ugye vesztettem. És most annak megyünk megvenni a büntetését, ami igazából már egy hell, de ja. Úgyhogy ezt a videót is láthatjátok a Golden Dawn. Úgyhogy megyünk tovább. Kielégíted? És azt mondta, kielégíted? Nem a felesége. Ő nem. Nem úgy azonra. Hát amúgy ilyen. Ha? Úgyis te vágsz. Merre? Na, hova tűnt a csillagom? A videóban nem látszik szerintem. Amúgy valahol ott vannak a csillagok, de... Srácok, valahol ott vannak a csillagok. Ja, az nem az, de nem látszódik. Na mindegy. Itt vagyunk amúgy a határba. Szétdurrant láb. Az az ízétűnyó, bazd meg. Ja, amúgy leültünk, ja. Aha, relaxálok. Nyújtom a lábam, a gyerekek, mert szétszakadt a lábam. Nem azért, meg nem azért, mert ha meg nem tudom mennyire látszik lábamon, de ez a része telibe szét van tagadva. És sok gyaloglás, nekem savasodik a lábam. És ez a szar. De még mindig élek. De hogy még. Tartókorítást. Megtartűztetni. 1000 forintért lehet venni, tudod? És nem tudom mennyibe kerül, de... Fiúnak. Én mindig azt csinálom, kivéve a nagy vécézek. Hogy ugye... Úgy is van nálam. Hogy ugye... Úgy is van nálam. Megyünk születi fesztiválra, kinézünk. Ez így a vlognak egy lezárása. Ja. Úgyhogy ja. Itt van a Norbi is, de most még mész le. Mindegy, ott Tali. Megnézzük milyen. Csinálunk felvételeket. Ja. Kajálok közben, én betankolok. Meg ilyenek. Találkoztunk pár ismerőssel, úgyhogy őket kérdeztük meg. Úgyhogy így ebben a videóban még egy
születői fesztivál is lesz, úgyhogy... Mi a sztárok lesz. Én vagyok a legjobb videó. Ilyet sem hallottam még, amikor Úgyhogy ott alig. Mondjuk elég érdekes, hogy a strandon van, de mindegy, majd ott találkozunk. Figyelj, egy pár felett utána azt mondom, hogy jó napom van. Tudod ki, hogy ne felalkoltam. Ő simán. Fú, de kopiát fogok ezért kapni. Nem, mert hogyha lehajtod, Nem szoktam. Ezzel egy sima. 1500 De ez nem gyereknap. nem számít. Nem volt gyerekkorom volt. Sosem próbáltam ki. Ez? Ja. Úgy azt hittem a Márkot fog szolgálni, mert ott volt. Ura egy ruhája van, Noémit nem láttam. Folyékony király. Az meg a Lili picibe, összement a Lili. Én mondja. Érzed ezt a tömény popcorn szagot? Aha. Sajtos popcorn. Lili, itt vagy a közelben? Na várj, ha Márkhoz itt van a kis izé, kis Ja, vagy úgy. marhákkal foglalkoznak, tehenekkel foglalkoznak. Akkor a Lili jó geszi volt akkor. Beütött a Gusti? Remélem hallja is. Nem. Hasonlítom. Lili, odaadom Lilinek magamat. Te most mit csinálsz? Megálltam. Úszni akartam volna. Tudsz úszni? Jó van, na. Mi ott egy lány? Noémi biciklije. Ez egy kicsit. Vagy a tiéd? Olyan onnan meg tudjuk simán tekerni. Szokva. Én is hozzáadom. Nem becsünk benne. Végül is tiszták az... Arról jöttünk mindig, ha pedig felementünk. Az hétfő. Mert azért tettem volna, mondom, jó, nem nyúlok hozzá, mert veszek neked egy lámpát. Rajtad kívül nem nagyon kapott volna senkitől. Nem. Ez a fajt végig volt, ugye. Ez az egész nap. Ez múltkor ez volt az, hogy gatyába bazd meg. Ez itt újra, nem mondjam a Golden Duo-t is. Golden Duo.
Sziasztok!